még nagyon friss az élmény, és tényleg nagyon nagy esélyünk volt arra, hogy megnyerjük a bajnoki címet. Ugye a negyedik mérkőzésen egy ponton múlott, és nagyon kevésen, tehát még azt gondolom, hogy nem tudjuk így értékelni, hogy nyertünk egy ezüstet, hanem inkább elveszítettünk egy aranyat. De én azt gondolom, hogy a csapat tényleg az egész évben mind a 8, vagy 9, vagy 10 hónap, ugye, amit együtt voltunk, ezért dolgozott és megtett mindent azért, hogy ide eljusson. Az, hogy tényleg nem sikerült itt a legvégén, én azt gondolom, hogy egy kis szerencsém múlt, de sors valamiért így akarta, hogy nem nyerjünk. Talán te is egyetértesz velem, hogy hosszú-hosszú évek óta talán ez volt most az egyik legjobb albakomp, amit láthatott a fejvári közönség. Mondhatjuk ezt, igen. Tehát ugye én 4 éve itt vagyok, és én azt gondolom, hogy ez a csapat ez hasonló volt, mint a legelső évben, amikor harmadik helyezést értünk el. Annyi különbsége, hogy ugye most egész évben együtt voltunk, tehát nem volt légiós csere. Jól választottak a vezetők, nagyon jó szellemű volt a társaság, tényleg megtaláltuk egymás között az összhangot, nem csak a pályán, hanem a pályán kívül is azt gondolom, hogy barátságok kötődtek, nem csak magyarok között, hanem a légiósok között is, és egy nagyon fontos egy csapat életében, egy csapatnál, amikor tényleg minden rezdülést érezni kell a pályán is, hogy az összeszokottság nagyon fontos. Úgyhogy én nagyon büszke vagyok arra, hogy ebben a városban és ebben a csapatban játszhattam az idén. Mindenki tényleg megtett, amit tudott, amennyi kellett, ha hozzátett a csapathoz, úgyhogy tényleg csak felemelt fejjel és büszkén sétálhatunk végig, azt gondolom, a város utcáin, és fogadhatjuk tényleg a nagyon-nagyon sok gratulációt, mert nagyon szeretnek minket, és remélem, hogy a jövőben is, ha úgy alakul, még tovább öregbíthetjük a város hírnevét, és még fényesebb eredményeket érhetünk el majd a jövőben.